pózok vannak, zuhanások, leforgások. Lélegzetelállító mutatványokkal légtornászok csábították a látogatókat a kisvárdai Lesz Fest második napján. A nézők azonban inkább a földön maradtak, volt aki ülve, mások állva örökítették meg, hogy eljöttek a bulira. Még Budapestről is sokan jöttek el a Lesz Festre, ők azt mondták jól választottak, amikor nem a Balaton felé vették az irányt. Igazából azért jöttünk Kisvárdára, mert ugye, hogy itt jobbak a csajok, jobbak a fellévők, és azért ez egy elég színvonalas fesztivál. Tehát ahhoz képest, hogy egy kisvárosról beszélünk, meg is megüti a Balaton Sound hangját, vagy Balaton Sound szintjét. Vérpesdítő muzsikából péntek este sem volt hiánya Várkertben. A Lesz Fest nagy színpadán az Ocsó Macsó fokozatosan emelte a tempót, hogy a koncertjük végére mindenki táncra perdüljön. Borzasztó nehéz lehet az embereknek szerintem 7 órakor kijön, és akkor puff egyből beérni a csúcsba. Mi szeretjük ezt az ívet tartani, vagy úgy építeni a koncertekbe a dalokat, hogyha másfél órát kell játszani, akkor ott csattanjon. Tehát kvázi, mint egy előadás, hogy eleje, közepe, vége legyen egy keret, valami élményt, amit tudunk adni az embereknek. A Kisvárdai Fesztivál minden nap rendkívül színes zenei kínálattal várta a látogatókat. A legnevesebb magyar együttesek mellett több tucat DJ szórakoztatta a közönséget. A rendezvényen részt vett a kisvárdai származású nemzetgazdasági miniszter is. Sesták Miklós azt mondta, a Kisvárdai Önkormányzat és a helyi Alkossunk Várost alapítvány jól döntött, amikor egy ilyen nagyszabású fesztivál rendezése mellett voksolt. Én azt gondolom, hogy egy nemzetnek, egy országnak fontos az, hogy ne csak egy helyen legyenek jó minőségű és igényes fesztiválok, és azért találta ki Kisvárda, azért találta ki az alapítvány, hogy itt a keleti ország részben is tudjon egy olyan koncertet, egy olyan fesztivált csinálni, akik az itt élőnek a pénztárcájukhoz és a közelségük miatt igazán jól tudják élvezni ezt a helyzetet. Én azt gondolom, fontos a térségnek és az országnak is ez a fesztivál. A Lesz Fest szombaton zárult, ekkor lépett fel a Macskajaj című filmből világhírnévre szertett szerbiai rezesbanda, a Non-Smoking Orchestra, Emir Kusturica vezetésével. Mellettük többek között a Vadfrutik és a Halott Pénz is koncertezett.